Sziasztok! Debó vagyok, Debó Crazy Fish videó szerkesztője, horgásza. Lejöttem ma a Dunára egy kicsit, így félúton a munkahelyemre, ugyanis én tartok tovább külföldre, sajnos csak hétvégente tudok itthon lenni, de azért megpróbálok hétvégente kis időt szánni a dunai horgászatra, és nagy szerelmese vagyok. A háttérben is láthatjátok, ebbe ki nem lenne az. A lényeg, 2 órára lejöttem. Hát, ha jön egy-két kis ponty, kicsit kiszórakozom magamat, ugyanis rövid hétvégén vagyok. Nem sok időm volt, nem is terveztem pecát, de hát múlt hétről megmaradt gyermei etetőanyagom. Olyan jó illatokat árasztott a garázsba, muszáj volt elhoznom egy kicsit, illetve a 2 féderbotot ide Neszmére. És hát sikerrel jártam, ugyanis fél óra után ez a házilag készített etetőanyag már megint bevált. Én nyaranta, hát még tavasszal is, meg még ősszel is büdös kukoricát búzával büdösítek. Forró vízzel fölöntöm, leszedem a trutit a tetejéről, aztán hagyáljon pár napot, 2-3 napot, utána igazából lehet is használni. Csalinak Walter Tamás narancs wafter 6-8-10 mm. Ezt használom most már szinte 2-3 éve horogtüskén. Nagyon bevált, nem tudom a szín, az íz, fogalmam sincs, de nagyon-nagyon bevált. Ezt használom tavon, Dunán, szinte csak ezt. Van más is, persze nekem is van fokhagyma, vajsa, ananásztól kezdve minden. Mindenkinek más a jó, mindenkinek, a halaknak is szintén mindig más a jó. Nekem ez valamiért, ez vált be. Be fogom vágni nektek ide a videót. Sajnos se állvány nem hoztam semmit, hát én nem arra készítem, hogy én videózni is fogok nektek. Bár értek kis meglepetés, és sikerült akasztanom 10 kg körüli amúrt. Természetesen ezzel a kukorica darás magmixes gombóccal, amit egy metod kosárba töltök bele, az túlzás. Ha megcsinálok egy jó nagy gombócot, azt bevágom, amennyire engedi a bot dobósúlya. De bőven 150 g fölött van ez a gombóc. Neszmélyen egyébként állóvíz van, úgyhogy ezt a 45 g-os metod kosarat konkrétan meg sem mozgatja a víz, semmi. A másik boton ráadásul ez a hogy is mondják, drótkosár van, vagy bordáskosár, bocsánat, ilyen hosszúrányú bordás. Már amennyi borda megvan még belőle, mert múlt hét óta nem szereltem újra, és eléggé megviselődött szegényke. De azért az etetőanyagot be tudom vele juttatni a vízbe, meg is áll, ugyebár nulla sodrás van, így elég nagy mennyiséget is be tudok juttatni. Etetni nem etettem, úgy voltam vele, a hétvégi horgászok már megetették a helyet. Nagyjából a távolságot egy ilyen 50-60 méter dobtam meg. Láttam ott egy vagy fordulást, vagy rablást, vagy valamit. Bejött a megérzés, ugyanis ez a második dobás volt. Körülbelül fél óra után dobtam újat, és 5 perc múlva el is sült a bot. Örülök neki, kéne örülne egy halnak. Úgyhogy srácok, a videót itt most megnézhetitek. Iratkozzatok föl, meg kövessetek be, vagy mit tudom én, de nem kell, akkor nem teszitek. Aztán mindegy. Nem értetek teszem ezt, hanem magamért, illetve azokért az emberekért, akik szeretik a horgászatot. Srácok, megmutatom azért még egyszer egy kijelentkezésképp, hogy ez a Duna. Legyetek jók, ha tudtak, horgászatok sokat, és egyetek is sok halat, mert a hal egészséges. A halat mindenki szereti. Aki nem szereti, az még nem evett jó halat, jól elkészített halat. Vigyázzatok magatokra, szép hétvégét, peace, pacsi! Gyermely, vagy mi az már?
Nestlé, Rapid Peca, 2 óra, fél óra után egy Amur. Vigyük vissza.